A róka és a gója. A róka találkozott a gólyával. Végignézett a piros csőrű madáron, és csúfolni kezdte. Ó, te, boldogtalan gója, neked csak két lábad van. A gója ránézett a rókára, és látta, hogy annak bizony négy lába van. Ezen aztán úgy álcsálkozott, hogy még a csőrét is nyitva felejtette. Ó! te boldogtalan gólya, folytatta a róka. Hiszen neked nincs egyetlen fogad sem. Bezzeg Be nekem van 24 fogam, száz okos eszem, négy lábam, két fülem és egy csodaszép farkam. A gólya elszomorodott, bánatában még hosszabbra nyújtotta a nyakát és pislogott. Addig-addig pislogott, míg egyszer csak észrevette, hogy ember közeledik. Mélyen tisztelt róka, vigyázz, vadász közeleg, kelepelte halkan. A róka behúzta a lompos farkát, és hús! A bozútba suhant, a gólya meg utána. Együtt reszkedtek a sűrűben, mert hallották a vadász közeledő lépteit. Ó, mélyen tisztelt róka, nyafogott a gólya. Minket keres a vadász. Szépen kérlek, gondolkoz, mit évők legyünk hiszen neked négy lábad, 24 fogad, és száz okos eszed van. Gondolkozz hát! Könnyű azt mondani, reszketett a róka. Az ijegységtől különben is elszállt ötven okos eszem. A vadász lépei egyre közelebbről hallatszottak. Ó, milyen tisztelt róka! Mondd meg, mit évők legyünk, neked tudnod kell, hiszen négy lábad, 24 fogad és ötven okos eszed van. Siránkozott a gólya. Sős ki te magad, fölmet rá a róka. Az éjjegységtől elszállt mind az ötven okos eszem. A vadász közben utat tört a bozótosban. Elsőnek a góját látta meg, de az sem volt, sem eleven nem volt, úgy rettegett. A vadász megfogta a gólyok hosszú lábát, de aztán félrehajintotta, és egyre beljebb nyomolt a sűrűben, mert meglátta a róka gyönyörű szép lompos farkát. Megragadta, Kihúzta a bokorodóra a rókát, és annak rendje módja szerint végzett vele. Szép pontát csinálok magamnak a prémjéből, gondolta a varász, Azzal ment, hogy felszedje és hazavigye a góját is. Csak hogy a gójának addigra nem volt se híre, se hamba. Csak egy esze volt neki. Az igaz. De azt az egyet most jól használta, míg a varázs a hencegő rókával bajlódott, a két lába is egyeszű gója elmenekült.